Ez a Tudd mivel fest sorozatunk 5. része, ahol minden részben bemutatunk egy festékmárkát, amit nálunk megtalálsz. Na vajon melyik festékmárkát használják már több mint 90 éve a profi sminkesek Amerikában? A Hollywood és a Broadway sminkes szakembere is erre esküdnek. Na tippelj! Ez a Meron, ami nem véletlenül legenda. Nem csak filmforgatásokon, színházi előadásokon, de még a debreceni virágkarneválon is többször bizonyította már, hogy mennyire tartós és trapabíró festék. Ráadásul tőlünk a magyar színházak is rendszeresen vásárolnak, mert tudják, hogy ez a smink bírja a pörgést, a könnyeket és az izzadást is. Szóval nem kenődik el, még a legkeményebb műsor alatt sem. 1927 óta tartják magukat a piacon, és még mindig az elsők között vannak. Mert tudják, hogy amit egyszer bevállalnak, azt profi módon hozzák.